Rácz Lajosról van szó, aki hát olimpiai ezüstérmes, világbajnok, Európa-bajnok, és azt hiszem, hogy kezdhetjük is ezzel, hiszen akik itt ülnek, nagyon sokaknak nem adatott meg, hogy hazai közönség előtt versenyezenek, Rácz Lajosnak viszont igen, sőt az is, hogy hazai közönség előtt nyerjen. Hogyan emlékszik vissza a 83-as Európa-bajnokságra? Minden sportolónak álma és vágya a hazai közönség előtt sikert elérni. Én úgy értem el ezt a dolgot végeredményben, hogy a pályafutásom végső szakaszában adatott meg ez a lehetőség, hogy hazai környezetben, Budapesten Európa-bajnokságot rendeztünk, és ott a Los Angeles-i olimpia előtti számunkra utolsó világverseny, tehát az idősebb versenyzők számára utolsó világversenyen szerettünk volna bizonyítani hazai környezetbe, és hát nagy örömre sikerült, és máig felejthetetlen érzés. Az összes győzelmem közül ez a legkedvesebb számomra. Az a 7000 ember, aki ott kint volt és szurkolt, az felejthetetlen élményt adott számomra, és az elkövetkezendő éveimre, az edzői munkámhoz hihetetlen kitartást adott, és azt mondja az ember, amikor fönt áll a dobogó tetején, igen, ez megérte. Meg lehet azt fogalmazni, hogy mit él át ilyenkor az ember, amikor ennyi ember szurkol neki? Visszajönnek mondjuk az álmaiban, vagy adott helyzetekben egy-egy pillanat arról az Európa-bajnokságról, abból a néhány napból, hogy kelt föl, hogy ment ki a szőnyegre, hogy mit hallott, hogy mit érzett, hogy milyen illatok voltak ott, hogy mit látott, előjönnek? Az az igazság, hogy valahol az ember egy extázis állapotban van a döntő mérkőzés előtt, mert egyáltalán nem mindegy, hogy milyen eredményt ér el, saját maga számára nem mindegy, és tényleg apró nüanszok választják el a sikert a kudarctól, egy esetleges egy rossz lépés, egy rossz mozdulat, és hihetetlen koncentrációra van szükség, ugyanakkor még ott van az ellenfél is, akit le kellene győzni, valami úton, módon. Az emberben persze megvan az előre kialakított taktikai kép, hogy mit is, meg hogy is szeretné csinálni, de ez általában teljesen más, mint a valóság, és igyekszik menet közben hozzáalakítani az eredeti elképzeléséhez, és az adott pillanatban a lehetőség szerint a legjobb mozdulatot, legjobb fogást végrehajtani, vagy, mint ahogy általában fontos, hogy a helyzethez alkalmazkodva csinálja meg azokat a technikákat, amik adott szituációban végrehajthatók. Mi volt az a technika, ami az ön specialitása volt, amit a legmagabiztosabban tudott, ami a kedvenc fogása volt? Hát ebben az időszakban, mivel egy sportoló életében folyamatos változások vannak, én is úgy mondhatom, hogy általában egy birkózó pályafutás alatt legalább 3-szor vált stílust, illetve fogásokat, azok a kedvenc fogásai, tehát ahogy fejlődik az ember, erősödik, meg a szellemi része is az embernek erősödik, abban a pillanatban változnak ezek a dolgok, jönnek a úgynevezett divatos technikák, könnyen kivitelezhető technikák, de én esküszöm a saját egyéni alkatra, mozgáskultúrára épülő technikákra, hogy azokban lehet jóval nagyobb sikert elérni, mint egy tömegtechnikával, de hát azokat is ismerni kell magas szinten, ha ott a szituáció, akkor azt végre kell hajtani. Én ebben az időszakban egy fordított csípőt csináltam, talán abban az időben legjobban a világon, de ez a moszkvai olimpia előtti időszakra volt jellemző, és az olimpia előtt eltört 2 héttel a kezem, és hát ez a technika, ami addig tökére volt fejlesztve, szép lassan az edzések hatására, mivel borzalmas fájdalmaim voltak, szép lassan ez úgy kimaradt, és valahol mindig arrébb csúszott egy kisebb mozdulat, és már nem ugyanaz volt. Ezen a Budapesti Európa-bajnokságon főleg az úgynevezett mögékerülésekkel voltam, billentésekkel voltam eredményes, és a hátsó alsó kiemeléssel.
amikor tökéletes egészségi állapotban volt, amikor működött jól ez a fordított csípő, akkor az hogy nézett ki? Kicsit magyarázzuk el, hogy a fordított csípődobás az mit is jelent? Hát a fordított csípő, ahhoz kimondottan nagy kondícióval kell rendelkezni, hogy az ember fel tudja szedni az ellenfél karját egész szorosan, és egy kiszorított helyzetbe hozni, amivel szinte lehetőséges sincs az ellenfélnek különösebben ugrálni, védekezni, és onnan egy lecsavarással történik az akció. Tehát magában talán a külső szemlélő számára talán nem is olyan nagy dobásnak minősül, mert ez én számomra nem egy dobás volt, hanem egy úgynevezett lecsavarás, ami egy kikényszerített fogás volt az ellenféltől, egyszerűen nem volt más lehetősége már, annyira meg volt fogva, annyira ki volt dolgozva, annyira bizonytalanná volt már ő téve, hogy alig érte a lába, ujja a talajt, és akkor kellett lecsavarni, és ezzel végeredményben világbajnoki címet nyertem, és hát ezzel akartam én annak idején olimpiát is nyerni, gondoltam én, de hát 2 héttel az olimpia előtt eltört az ujjam, és így nem vált ez valóra, de az, hogy 6 mérkőzésből így is 5 győztesen fejeztem be, ez is sokat jelent, én úgy érzem. Hát ennyi erről. Hát igen, egyébként az, hogy törött ujjal, törött kézzel olimpiai ezüstérmet nyerni, az szerintem óriási sportemberi dolog, ez is nyilván egy olyan dolog, amit a birkózástól megtanul az ember. Ugye? Így van, mert sokan kérdezték, hogy hát és az ujjad, az nem zavart, de óriásira zavart, elsősorban edzéseken, mert edzéseken volt időm figyelni oda, hogy fáj. Mérkőzések közben ez valahogy kijött a tudatomból, tehát biztos, hogy akkor is fájt, de nem érzékeltem oly mértékben, csak annyiban tudtam az egészet, hogy képtelen voltam végrehajtani azt a fogást, képtelen voltam szorosan fogni a kezemmel, és hát mivel a birkózást általában kézzel művelik, főleg a kötött fogást, tehát nem volt egyszerű, hihetetlen nagy lelki teher is, hogyha az ember úgy utazik ki, hogy ő olimpiát akar nyerni, és reális esélye is van rá. Nekem szerencsétlenségemre talán egy hasonló pályafutású birkózó fenoménnel kellett megküzdenem a szovjet Bagidzével, és hát ez nem jött össze. Azért ezzel együtt, hogyha most visszanéz az egész pályafutására, vagy az egész életére, onnantól, hogy elkezdett sportolni, és kimondjuk azt, hogy birkózás, akkor mi az, amit a birkózás adott? Mit tett hozzá az életéhez? Milyen részét foglalja el ez az ön életének? Ha szabadon fogalmazom, a birkózás, azt hiszem, szerintem nekem az egész életemet meghatározta. Elsősorban az a nevelő tevékenység, ami edzéseken, az edzőhöz való kötődést, a társakhoz való kötődést, a csoportban való mozgást, munkát, mert hiába mondják azt, hogy egyéni sportág társak nélkül ez nem működik, és minél jobb az embernek az edzőtársa, attól könnyebb eredményt elérni, és én hiszek abban, hogy igaziból egymás vállára lépve érhetünk el csak komoly eredményeket, és azokat az apró visszajelzéseket, amit az edzőtárs ad, azokat igenis komolyan kell venni, mert ez vezet a sikerhez, lehető legtöbbet, és én úgy érzem, hogy a család, a sportnak a szeretete, egy kiegyensúlyozott életvitel, az adja meg azt a optimális milliót, amiben az ember képes nagyot alkotni, mert én teljes mértékben hiszek abba, hogy ez a birkózás is magas szinten egy művészet, itt alkotni kell, és mégpedig úgy kell alkotni, hogy az ellenfelet, annak akaratát, annak erejét legyőzve, megelőzve mozdulatait kell végrehajtani, azt a bizonyos fogást, és ami a legfontosabb, hogy az ellenfelet mindig nagyon-nagyon tisztelni kell, és becsülni. Miután vége lett a birkózó pályafutásának,
Mit tudott még elővenni a birkózásból? Mi az, amit az életben, akár a birkózó szőnyegen kívül bármikor a birkózásból elő tudott venni? A birkózásból eredendően marad az embernek a kitartása, hihetetlen kitartás, illetve kudarctűrő képesség, sikertűrő, mert ez is egy nagyon fontos dolog, hogy bizony tényleg sokszor a sikert sokkal nehezebb elviselni, mint a kudarcot, de nekem számomra ez egy nagyon fontos dolog, hogy még a siker legnagyobb küszöbén is az ember tudjon maradni, és ne változzon meg. Ez számomra egy elemi dolog. És én ezt azóta is így tartom, így élem meg. Én akkor már szakedző diplomával rendelkeztem, amikor abba hagytam a birkózást, és gyerekekkel kezdtem el foglalkozni. Én úgy érzem, hogy edzői pályám is sikeresnek mondható. A válogatottnál töltöttem be tisztséget, a barcelonai olimpia előtt, és 2 olimpiai bajnokunk lett abból az időszakból. És azon a rövid időszak alatt 11 világversenyes elsőséget szerzett a magyar birkózás. Én úgy ítélem meg, hogy ez egy nagyon szép időszaka volt az életemnek, de a civil életemben otthon várt az egyesületem, és ezt meg kellett lépnem, hogy egy sikeres olimpia után a válogatottat elhagyva visszatértem Székesfehérvárra a saját tanítványaimhoz, és értünk el ott különböző sikereket. Én úgy érzem, hogy nevelni talán az a legnemesebb, legjobb és a legnehezebb feladat. Az a gyerek, aki most elkezd birkózni, az mire számíthat? Mi lesz belőle, hogyha nagy lesz? Mit fog neki adni a birkózás ebben a mai világban? A birkózás, én úgy gondolom, egy kezdőbirkózó számára elsősorban a csoporton keresztül valósul meg. Az edzőnek az intelligenciája meghatározó ebben a kérdésben, hogy nem rögtön arról szól, hogy oda dobjuk a gyereket, a kezdőt, birkózót egy nagyobbnak, hogy hadd lássuk, hogyha kibírja ezt a verést, akkor megmarad, tehát ez nem működik, hanem szoktatni kell a gyerekeket, hogy megszeressék ezt az egészet, és utána a csoportban már lényegesen könnyebb együtt dolgoztatni, illetve természetes kiválasztódás útján kiválasztódnak azok a sportolók, akik képesek a nagyobb feladatok végrehajtására, megvalósítására, céljaik elérésére. Én, mint ahogy az elején is elmondtam, hihetetlen kitartást ad az embernek. Ugyanakkor az a kemény tartás, az a biztos tudat, amikor eldönti már önmagába, hogy igen, ez az az út, hogy azon végigmenjen, kellő akarat, ez a kitartás, ez nagyon-nagyon fontos, és ezt meg is kapjuk ettől a sportáktól, mert tudunk alázattal fejet hajtani, nagyobb teljesítmény előtt tudunk siker esetén emelt fővel járni, de amikor netalántán kudarc van, akkor elemezve az okokat, megtalálva a hibákat, kijavítva, akkor tudunk előre menni, és azt hiszem, hogy ez a mai életben ugyanilyen fontos, csak talán nem hangsúlyozzák ki az emberek. Nekem nagyon nagy mottom végeredményben az egész pályámnak, hogy a család az egy biztos háttér, annak a versenyzőnek, akinek biztos volt a háttere, tehát nyugalomban készülhetett, otthon nem voltak balhék, akkor az lényegesen nagyobb eredményre számíthatott, mint aki egy kicsikét változóbb körülmények között jött be, és ez egy nagyon fontos tényező. Azt hiszem, mint ahogy ma is kezd már rájönni a politika, hogy a legkisebb nevelőegység a család, hogy oda kellene hatni, hogy ne szakadjanak szét családok idő előtt, ne ezt lássák, ne ez legyen a modell, és hiszem a család egységében, és nem véletlenül mondják azt, hogy a birkózó család, tehát a sportolók nagyon összetartóak.